felé Varaderóból. A busz megállt egy kicsit pihenni egy ilyen kis italozó helynél, vagy egy ilyen kis pihenő helynél, mert már legalább egy órát utaztunk, és ez úgy látszik, hogy nagyon soknak tűnt, és ittunk egy rumos kókuszt, lecsapták simán a kókusz fejét, és belenyomták a rumot. Végre Havannában vagyunk. Ez itt ugye a Kapitólium, ami a washingtoni alapján épült. Teljes életnagyságban így néz ki. Ma már nem kongresszusi épületnek használják, könyvtár van benne. Közben lement a nap, hála Istennek, mert jó dögmeleg volt. Jó kis parkocska itt viszont. Jól megfér egymás mellett a régi Szovjetunió és a régi Amerika autókban legalábbis. Ez a Havannai Nagy Színház épülete, már a másik oldalról láttuk. Helyes kis park, itt múzeumok vannak a környéken. Alapvetően a füvet nem valami baromira kezelik. Nagyon zajlik itt az élet, mondják a magukét nagyon. A központi tér. Tulajdonképpen itt a színház mellett. Mellette a Hotel Inglateria, ahol a José Márti a híres beszédét elmondta a függetlenségről. Itt van a szobra. Ezek itt simán belesétálnak a fényképbe, nem szaroznak. Ez a Bacardi ház, Art Deco stílusban épült a 30-as években. A Bacardi család most Amerikában él, és pereskednek a kubaiakkal. A felújítás ezeket már nem érte el annyira, mint a Bacardi házat. Itt márvány meg minden, ott meg a hulló vakolat. Énike szájában nem kicsi a szivar. Itt a Central Parkban meg még mindig megy az inat a fekák között. És ez itt a Nemzeti Múzeum. Amiről az előbb még nem tudtuk, hogy mi. Futi könyv egy kicsit félrevezetett. De ez az a kis feka csapat. Csak beszélgetnek. Az utca emberek. Még sok mozgatnak. A sétáló utcában vagyunk. Na nem ez az, hanem ez erre merőleges. Csak olyan érdekesek ezek a kontrasztok, hihetetlen. Az ott a Central Park. Továbbra is a sétáló utca. Itt egy kis Philips bolt. Ez a nem túl díszes portál, az pedig egy Adidas bolt. Bementünk, aranyárban lefutott Adidas cuccok kaphatók. Végig sétáltunk a bevásárló utcán.
Itt volt egy vagy két étterem is, valóban abszolút mérsékelt árakkal, helyi pezóval lehetett fizetni, és ilyen 5-10-15-ökért májókat lehetett tenni. Na, ez például már nem bírta. Még a homlokzat megvan, de sajnos összeomlott szegény, pedig egy olyan szép házikó lett volna, illetve volt valaha. A többször látott színház, de most a Hotel Ingletéria teraszáról. Végül is itt bírtunk kávéhoz jutni, két helyen nem szolgáltak ki, egyszerűen beültünk, és mondták, hogy a kávé, hát az nincs. De itt meg buli van. A katedrálisban vagyunk, amelyet jezsuiták kezdtek építeni 1700, mikor? 40? Valahányban. Kirúgták aztán őket, és végül is az 1780-as években építették véglegessé. Így néz ki a homlokzata ennek a templomnak, kívülről barokk. Gyönyörű az egész főtér, ez az Arcos Marci palotája. 19. században Havanna főpostájaként működött a hely, és ez volt a postaláda, ma is aként üzemel. Kis úttörők meg nyomják a sorversenyt. Ez a tér legrégebbi épülete, a Koloniál Múzeum található benne. Ez meg valami nem tudom miféle márkinak a palotája, 1760-ban épült. Maga a templom egyébként Amerika két legrégibb temploma közé tartozik, vagy egyházi épülete közé. Ez a Koloniál Múzeum belülről, illetve annak a belső tere. Kis csendélet. Ez közvetlenül a katedráltér melletti épület. A grafikai múzeum épülete, itt a kis Szaki bütyköli a motort. Ezek nagy ezermesterek. Erről beszéltünk. Ez pedig itt már a múzeum. És a főtér a régi posta épülettel. A modern grafikusok művei. Meg is vásárolhatók természetesen ezek a dolgok itt rögtön. Helyben rögtön sokszorosítják is őket, csinálják belőle a metszeteket. Itt van a gyártás. A Labodegita utcája, csak épp a másik irányba. Akkor az a Hemingway lehet. Aha. Ja. Aha. Na. Hát nem egy nagyon feltűnő hely úgy egyébként. De azért a turisták jönnek. Nyomják tele a falat aláírásokkal. A katedráltértől itt kifelé egy ilyen kis piac van, ahová most a csajok nagy energiával bevetették magukat. Itt szemben pedig a Móró erőd, majd közelebbről megnézzük. Két irányból is szól a zene. Üdögeltünk az előbb ebben a kis jó pofa házban, itt nyomták a fiúk nagyon kellemesen.
Két erőd is épült itt egymás mellett a havannai kikötő védelmére. Ez a régebbi, a Móró erőd, és utána épült ez a másik, aminek most a nevét elfelejtettem. Ami sok pénzbe került, és a spanyol király ezért azt gondolta, hogy akkora marha nagy, hogyha távcsővel erre néz Spanyolországból, akkor látszik. A rohadt amerikaiak azt a szabályt hozták, hogy fél évig nem mehet amerikai területre az a hajó, amelyik Kubában járt. Az embargó részeként. Akár merre néz az ember, nagyon szép épületek itt az óvárosban. Szép épületek láthatók. Ezekről az épületekről nem derül ki, hogy mik pontosan. Ez a San Carlo és San Ambrosio szeminárium. A kikötőbe vezető csatorna mellett található, aminek a túlpartján az erődök láthatók. Ez a kerengője. Nyilván valami szerzetes rend, de az eddigiekben még nem sikerült kiderítenünk, hogy pontosan mi is ez. De nagyon király. Királynő. Megvan. Papnevelde. Itt meg az apácák. Ez itt a Real Fuerza erőd. 1577 után építették egy másik erődnek a helyén, amit a franciák leromboltak, illetve francia kalózok. Itt a tetején ez a kis bronz szobrocska, ez pedig benne van a Havana Club Room címerében is. Így néztek ki újkorukban ezek az épületek. Néhányat felépítenek közülük, illetve felújítanak, és azok gyönyörűek. A Plaza del Armason vagyunk, amely jelenleg könyvpiac, de maga a tér egy olyan jelenlegi formájában 300 éves, egyébként pedig ebben az épületben a kubai hatóság 400 éven keresztül működött. Volt ez a spanyol birodalmi épület, elnöki palota, aztán az Egyesült Államok is használta, volt városháza, most pedig a Városi Múzeum található benne. Ez pedig a pátió, itt ebben a spanyol hatósági épületben, hasonló az előbbi kolostoréhoz, gyönyörűséges. És nagyon hangulatos az egész. Sajnos pont ez a legszebb épület, így a térről nem látható át egészében, viszont a túlsó sarkából a térnek nagyon szép panoráma látszik. Még mindig itt a kikötői csatorna partján vagyunk, ott szemben látható az erőd, és ez pedig a tér túlsó fele. Szóval egyébként tényleg félelmetesen szép ez a város, fantasztikus hangulata van. A történelmi emberek, a cseh, a Fidel, a Hemingway, az Erekjék. Csajok szerint ez a cseh, ez nagyon jó képű pasi. Ezt a mama is megerősítette. Az egész belváros gyönyörűen fel van újítva. Hát nem az egész, hanem egy része. De ez gyönyörű ezekkel a színes épületekkel. A
felújított belváros. Gyönyörűséges kis térre értünk. Gyönyörűséges terecske, egy felújítatlan házzal, ezt nem nagyon lehet érteni, hogy miért hagyták ki. Talán lehet, hogy direkt kontrasztnak. És ott az utca végében pedig a Kapitólium. Nagy komoly munkás élet. Letette. Kicsit összevesztek, valamelyik csalt. Jó, nagyon megy a harag. Egy ilyen kis látkép tárul elénk, amiről kiderül, hogy egy múzeum, nem egy templom. De nagyon szép, többsoros oszlop csarnokkal. Ez a múzeum az előző múzeumnak a épülete. Egy újabb, nagyon kedves, szép térre érkeztünk. Ez itt a régi tőzsde épülete. Egy kis kilátás szintén a havannai öbölre. Itt az Assisi Szent Ferenc pláza. Azért működik most múzeumként és koncertteremként, mert az 1800-as években a spanyolok a vallás elleni hadjáratuk kapcsán kisajátították, illetve megszüntették a kultúrát és a vallási jelleget, és azóta ezt nem érte vissza. Ez a csoda, ez a Metrobusz nevű képződmény. Rá van írva, hogy egy jobb városért. Általában zsúfolásig tele van, most érdekes módon nem. És ontja a füstöt. Ma nem süt a nap, hála Istennek. Itt jön a csoda. Madártávlatból a Kapitólium. Ez meg valami telefontársaságnak az épülete. Szépen felújítva, egész közel lakunk hozzá. A Virágpiac, Amsterdam után szabadon. Ez meg itt a Gyümölcspiac. Kis helyi élet. Van itt minden. Ez a José Márki ház. A nagy nemzeti hős. Ez a Prádó, egy hosszú sétán kivezet egészen a tengerpartig, gyönyörű palotákkal két oldalt. Sajnos mára ez is jól lepukkadt állapotba került, vannak ugyan szép felújított paloták. Hát ez mondjuk pont nem az. Felújítás is elég ötletszerűnek tűnik, nem nagyon lehet tudni, hogy mit miért, illetve miért nem.
festmények, elég változatos témakezelés, Fidel Castro és Szűz Mária együtt. Ez például egy fantasztikus épület belül, tegnap este voltunk benn, egy szálloda, tiszta márvány az egész, valami főuraságnak volt a háza. Minden kereszteződésben ilyen oroszlánok állnak, mind a két oldalon. Az árnyat adó árkádok. Ez az egykori elnöki palota, ami most a Forradalmi Múzeum. Előterében azzal a tankkal, amellyel Fidel a disznóöbölben harcolt 1961-ben. Mellette a Szent Őrangyal templom, ebben keresztelték José Mártit. Főterme a palotának. Ilyen bálterem féleség. A Plaza de la Revolucionon vagyunk, ahol éppen buli van. A haversrác. Ezerrel nyomják a zenét. Körben kormányzati épületek és a José Márti emlékmű. Ezen a téren szoktak lenni a nagy gyűlések. Nagy. És itt a José Márti. Márti bácsinak csinált torony mellől és a szobrától. Ez a kilátás a térre. Meg a buli. Itt meg dolgozik a főnök. Ez a Maine nevű hajó áldozatainak, elsüllyedt hajó áldozatainak az emlékműve, amelyet állítólag az amerikaiak saját maguk robbantottak fel a saját hajójukat, hogy a spanyolokkal kirobbantsák a háborút a szigetekért, illetve a szigetért. Ez itt a Mokalon nevű sétány, a tengerparti sétány, ez 8 km hosszú, és mögötte a Vedádó nevű negyed, ahol ilyen magas épületek vannak, hát vannak rosszabb állapotúak is, mint például ez, de jobb állapotúak is. Az 1800-as évek legvégén kezdtek itt az amerikaiak megtelepedni, az amerikai kolónia kedvelt helyévé vált, és gyorsan megjelentek ezek a magas épületek, szórakozó helyek, kaszinók, bárok, stb. Ma is elég erős szórakozó negyed. Szép nagy ágyú, ezzel meg a spanyolokat lőtték még korábban. A kilátás innét a Hotel Nacionaltól, ugye ez El Moro erőd.
mögötte a La Cabana erőd, és itt az öreg város rész, a Vieja. Elmögött a rész mögött. Hogyha van a libre. Tetőteraszán fognak. Tehát nem teraszon, hanem a tetővárban bulizni. Az dohánygyár, ami már sajnos nem működik, pedig akkor bementünk volna. De itt lehet azért még eredeti szivarokat jó áron kapni.